Rozgonyi né. Hová, hová, édes férjem? Megyek a csatába. Galambócon vár a török, ne várjon hiába. Megállj, megállj, édes férjem. Ne megy még csatába, befordulok egy kicsinyég öltöző szobámba. Én kegyesem, szép hitvesem, ellenemre jársz -é. Sima vállad, puha kebled, törj az a páncél félve tartod a nagy kardot remegő kezedben. Mit keresnél, gyönge asszony, véres ütközetben? Azt keresem, hív magyar nő véres ütközetben, hogy lehessek élve, halva, mindig közeledben. Súlyos a kard, de nehezebb százszor is a bánat, jobban töri, mint a páncél kebele utánad. Gyöngyös arany fejkötőjét sisakkal borítja, Karcsú fűzött vállát, páncélba szorítja, kardot is köt, bársony övre gyémámtos fogantyút, pici piros csizmáira szép ezüst sarkantyút. Csalogatja csemegével muciparipáját, lepke szellő lebegteti tengerzöld ruháját, széles úton, poros úton, felleget ver aló, csillámlik a villámlik a fényes acélpatkó. Fogadj Isten, húgom asszony itt az ütközetben. Nyilat ugyan, amint látom, hoztál szép szemedben. Uram király, Zsigmond király, nem oly divat márma nyillal lőni, mint felséget fiatal korába. Galambócot a Dunáról ostromolni kezdik. Folyamon is, szárazon is egyre törik vesztik. Elől, elől rozgonyival kedves életpárja, hívszerelme, szép cicelle, Szent Györgyi leánya. Pogány török a moráván érkezik új haddal. Most vitézek, hajós népek, közül akarattal. Maga vivé rozgonyiné ellenük a gáját, Követi a sok dalia lobogós ruháját, szól az ágyú, szokatlanul durva azmán fülnek, hajóira tűzkalócok, koszorúk repülnek. Vizet, vizet, a pogánság hiában, mind odaig bár van elég víz a nagy Dunában. Maga Murad ezt a dolgot nem veszít réfára, közeledik nagy hadával törökök császára. Százezerre megyen serge sok basával, béggel, török, tatár, spahi, jancsár, válogatott néppel. Kár volt neked, Zsigmond király, mindjárt megijedned. Gyalázaton a pogánytól egérutat venned. Fut a farkas néha-néha, de szikrázó foggal, népedet te átkeletted szökve, mint a tolvaj. Spáhi, Jancsár, utóhadnak ered az inába, sok rohan ott éles törbe, még több a Dunába. Gyalogszerrel a király is csak nehezen futhat, jó rozgonyi karja, kardja csinál néki útat. Hely, ki hozza, kormányozza ide azt a gáját, vagy már senki meg nem menti magyarok királyát. Én, én hozom gyönge asszony hajómat az ében, ülj fel, uram, Zsigmond király, te is, édes férjem. László várott a magyarság, valabátorságban, híre futott a csatának széjjel az országban. Egy árvaszó sem beszéli Zsigmond győzedelmét, mind a világ, széles világ, rozgonyi